Vármegyéről vármegyére. Pejér. Botok a csizmatalp alatt. Az alapi ugrós és kanásztánc. A mezőföldi község két népművészet mestere díjas táncossal is büszkélkedhet. Fekti József és Ulica Jánosné, született Bernát Rozália tánca és éneke, felkerült az UNESCO szellemi, kulturális örökség listájára. Az alapi mezőföld népi együttes 2007 óta működik a mai formájában. Elődje az 1970-ben alakult Páva kör volt. Így a tagok között néhányan még ismerték Jóska bácsit és Rozália nénit, akiknek az alapi művelődési ház előtt látható életnagyságú faragott szobra, ami természetesen táncolás közben örökítette meg a legendás párost. Fekti József még a 20. század elején, kanászbojtár korában a számadójától, Boros Józseftől tanulta meg az alapi ugrós és kanásztáncot. Később már ő adta tovább a falu fiatalságának ezt a rendkívül látványos mozgássort. A világháló megnézhető, 1973-ban készült felvételeken láthatjuk Fekti Józsefet. Ezen élő népzenére, a földön, egymáson keresztbe fektetett két bot fölött, egy harmadikkal a kezében járja virtuóz szólóját az éppen 70 éves táncos. De már akkor is bőven túl volt az 50-en, amikor a két folklorista, Martin György és Pesovár Ferenc felfedezte és dokumentálta a tudását. Talán akkor lett az alapi ugrós és kanásztánc Fejérvár megye egyik legismertebb tánctípusa, amit azóta is rengetegen járnak Kárpát-medence szerte. A műsorszám az Agrárminisztérium és a Hungarikum Bizottság megbízásából készült.